mennyire fogy az áfonyás süti? Mennyibe kerül? Nem, hogy mennyire fogy. Sokan viszik, kevesen. Hát visznek sokan, tájékoztatókra. Ugyanaz. Én soha nem ettem még ilyet, mert mindig csak csokisat eszek. Igen, ez finom, de visznek. Visznek? De kevesebbet, mint a daimos. Nem. Nem? Vagy ez ugyanaz. Similar? Oké. Mert ez lett volna a kérdés, mert még régóta járok Ikába, de ezt még sose próbáltam. Például én nagyon szeretem. Igen? Ez nagyon finom, mint ez epres. Tessék? Epres nem olyan finom. Epres sem olyan finom. Van ez más epres, ugyanaz, sajtó, akkor ez finom, de ezen a fajta nem olyan finom. Yeah. De ez finom, legtöbb is igen, ez is, mandulatorta, de Azt is. ez három, ez svéd csoki torta is, például ez ócsabezában jó víz ez. Egy rét keks morzsalik, mascarpone, és szerintem ilyen vaníliás cukros, ez pedig áfonya rádobálva. Valószínűleg azon is van egy kis cukor, mert amúgy elég cukros. És egy kis morzsalék a tetején, hogy a ropogóság kedvéért. 10/7-es értékelést kapott. Már kicsit rögtön elmegy tőle a kedvem, hogyha mondjuk egy hosszabb beszélgetés során mondjuk egy 2 órát itt ülne előttem, hát akkor már nagyon mindig néznek, így megsárgulna a mascarpone, a szélei, hát már nem lenne nagy kedvem megenni. Míg egy csokoládétortát, ami talán amúgy abból adódó, hogy egy ilyen sötét piskóta, nem látszódik meg, hogy mennyit állt. Ergo végtelenségig tudod enni? Ergo. Szóval nem fogok amúgy szerintem sajtot kérni születésnapomra, üzenem. Főleg nem Szeretteimnek. belesütött áfonyása? Nem. De azt meg fogom enni, ma 900 forint volt, és amúgy nem rossz. 10/7 amúgy ez egy jó értékelés. Igen, az 5-ös fölött van. Lehet, hogy jobban meg kellett volna gondolnom ezt az értékelést, meg visszavonhatom? Hát amúgy ez elég magasnak tűnik ahhoz képest, hogy nem kérnék ilyet születésnapomra. Igen. Ergo, mindegy. Toljad be. Mindjárt. Na, ez kész. Finito.